Na, nagyüzemi takarítás. Ó, hoppá! Ó, van. Na, most ide célozzál. Ó, van. Ma már nem is kell takarítani. Na, most ide célozzál. Tiszta. Most ide célozzál, erre még van egy kicsi. Mindig, ahol a szemétlapatot tartom, oda. Jó van. Még egyel legyél. Jó! Na, kész, most már kész tiszta, most. gyere, elrakjuk, jó? Olyan tiszta már, hogy csuda. Köszönjük szépen. Nagyon tiszta. Már lehet egy kicsi szót beszélni, mert ez Köszönjük. Na, Na, most már megint. mit akarsz enni? Megdolgoztál érte, Titi. ugye? Van titi. Honnan Hú, ha én ezt tudom, hogy éjszaka megettem volna, vagy Honnan? megettem? Nézzük meg.